A great gentleman named Charlie Kirk, who should not be having a funeral right now. He had a big impact on the election. You know, I got so many young voters that no Republicans ever gotten anything close. I dominated with young people, and it's never happened before. And I give him so much credit. Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Elérkeztünk hát Charlie Kirk örökségéhez, a tényleges örökségéhez, amiről Charlie élete az elmúlt 2 évben szólt. Nem tudom, tudtátok-e? Kirkné Francvé Erika Charlie Kirk nevébe vette át a Charlie Kirk öröksége díjat. Mindenféle díjakat vesz át, megszólal, mindenhol beszél. In the wake of Charlie's death, his wife Erica has made it her mission to keep his legacy alive. It is our great honor to present the first ever Charlie Kirk Legacy Patriot Award to the woman who refuses to surrender. Ladies and gentlemen, please welcome Erica Kirk. Egyből ráugrottak Charlie Kirk műsorára, Charlie Kirk showra, ahol sokat beszélnek Charlie Kirk örökségéről, mint olyan, de magáról a tényleges örökségről, ami Charlie tulajdonképpen definiálta és meghatározta. Az öröksége, amit hátrahagyott az utókor számára, na erről, a tényleges örökségről egy szót nem beszél Erika Kirk, sem az állítólagos volt barátai, sőt, letagadnak mindent, minden gondolatát Izraellel kapcsolatban, és az ellenkezőit állítják, hogy ő abszolút teljes mértékben elkötelezett támogatója volt Izraelnek. Egyébként Izraelnek támogatója volt, de az izraeli kormánynak, Benjamin Netanyahu-nak semmiféle támogatója nem volt. Sőt, sok helyen megszólalt ebben az elmúlt 2 évben, de talán a legfontosabb, ahol az egész leginkább kicsúcsosodott, az a 2025-ös Turning Point rendezvény volt, ahova Charlie meghívta Tucker Carlsont, Megyn Kellyt, Dave Smith-et, eresztette össze Josh Hammerrel. Nagyon sok minden benne lesz ebben a videóban, nagyon sok mindenre rávilágítunk. Hogyan szakad szét épp a maga, a Make America Great Again mozgalom, többek között Izrael mentén, az Epstein akták mentén, amik sosem kerültek nyilvánosságra, hiába ígérte Trump, és hiába nem beszél róla, sajnos a magyar médiának szerintem egyik oldala sem, de nagyon erősen megosztotta maga oldal Izrael miatt, hogy egy népírtást támogatnak, és hogy a Jeffrey Epstein által kompromittált, megzsarolt és megvett amerikai politikusok valójában egyáltalán nem Amerika érdekét szolgálják, nem America First van, hanem Izrael First van. Tehát, hogy egy külföldi kormány teljes befolyása alatt tartja az amerikai kormányt. Ha már a híreink olyan sokat erről nem beszélnek, akkor majd mi most itt egy kicsit fogunk. Some of my greatest experiences have been in the Holy Land and defending Israel. But as you know, this is a very hot topic on campus and increasingly a hot topic in conservative circles. And I thought, hey, let's lean in to that disagreement. Let's lean into that debate. Why don't you update them, Megyn? Well, this is the first big scandal, I'd say, of the Trump administration that's on Team Rational. It's not a fake media scandal like the left tries to create for President Trump every other day. It's one of the right's own making, and it's not going well. And it has to do with Jeffrey Epstein. Yeah. Let me just ask you, make some noise if you care about the Jeffrey Epstein scandal. Raise your hand if it matters a lot to you. Raise your hand. So every hand of 7,000 people. Everybody cares. Senki nem tehet arról, hogy milyen információs buborékba szocializálódik, milyen családba, családba, fideszes családba, vagy ilyenek az ismerősei, és ezt hallja vissza, ezeket az infókat, azt a propagandát. Arról senki nem tehet. A kérdés az, hogy meg tudod-e kérdőjelezni a valóságodat, tudsz-e realitás csekket tartani néha napján, hogy vajon te tudod-e jól, nem a másik a hülye, lehet, hogy mi van, hogyha én vagyok megvezetve, nem a másik. Az egész kialakult világképünket azért nem árt néha napján egy ilyen realitás teszt alá vetni, és megvizsgálni mindent a másik oldalról, hogy mi van, hogyha mi tévedtünk, hogyha a mi médiánk hazudott. Hát,
Charlie, aki ebben a judeo-keresztény gondolatvilágban, gondolatiságban, ebben a judeo-keresztény világban lett felnevelve, így szocializálódott, meg tudta kérdőjelezni a valóságát, megkeresni az igazságot, megkeresni a válaszokat. Ezt egy óriási teljesítménynek tartom. Nem sok ember képesne, illetve szép lassan mindenki azért fel tudja fogni, hál' Istennek, a valóságot. Szóval én nagyon értékelem azokat az embereket, akinek van olyan rugalmas elméje, hogy meg tudja kérdőjelezni a valóságát, és olyan intelligens ember tud lenni, aki új információk alapján meg tudja változtatni, képes arra, hajlandó arra, hogy megváltoztassa az addig kialakult véleményét. Charlie teljesen felébredt, azért nem állt bele teljes mellszélességgel a dologba, mivel az életét is féltette. Tudta, hogy a tűzzel játszik, csak úgy, mint Trump elnök, meg az ő ellene elkövetett merénylet, ami mindegy, ezt most hagyjuk, de minimum azzal, hogyha ezzel teljes mellszélességgel beleáll, akkor nem valószínű, hogy a Turning Pointnak, meg az egész mozgalomnak a vezetője maradhatott volna, nem feltétlenül akarta elveszíteni a szponzorait sem, meg a műsort, meg az egész mozgalmat. Tehát ahelyett, hogy ő mondott volna ki dolgokat, az, hogy meghívta Tuckert, Megyn Kellyt, Dave Smith-et, összeeresztette Josh Hammerrel, hogy az emberek értsék és lássák a kontrasztot is. Na, ez egy fantasztikus teljesítmény volt Charlie Kirk részéről. Ő Amerikához maradt hű, és az igazsághoz, és az igazság kereséséhez, kutatásához. Probably not going to talk about that. I'm not going to torture you. I know your donors hate this when I say that. And also Epstein was in the news, and Epstein clearly had contact with Israeli intelligence and American intelligence and French intelligence, but the only one you're not allowed to talk about is Israeli intelligence. I said that to Charlie, and I said, but I'm not going to say that because I don't want to make your donors mad. I know it's just going to be like an endless flurry of text telling you to stop or you're going to lose a bunch of funding. And he looked at me, I'll never forget it, and said, go all the way. Do it. Go all the way. I said, man, a lot of things I can talk about. I don't need to talk about that. And he said, do it. Go back. Come on. Okay. And he said, do it. So I did it. Ladies and gentlemen, Tucker Carlson! Thank you! Everyone's been talking about Epstein tonight. Jeffrey Epstein was working on behalf of Intel Services, probably not American. And we have every right to ask on whose behalf was he working. It's extremely obvious to anyone who watches that this guy had direct connections to a foreign government. Now, no one's allowed to say that that foreign government is Israel. Were you running a blackmail operation on behalf of a foreign government? By the way, every single person in Washington, D.C. thinks that. I've never met anyone who doesn't think that. Let's have two people that don't agree on this topic, that are some of the best defenders of the position when it comes to Israel, when it comes to the 12-day war, when it comes to whether or not we should be supporting or sending aid to Israel. Hát nagyjából itt dőlhetett el a sors a Charlie-nak. Ezután a rendezvény után pár nappal, egy héttel kezdték el szervezni azt a utai UVU kampuszon tartott előadását, vagy kérdezfelelekét, ahol aztán a merényletet elkövették ellene és kioltották az életét. Egy pár nappal ezután, a rendezvény után kezdték el ezt szervezni teljesen rendhagyó módon, ami általában egy ilyen 4-5-6 hónapos, féléves előjegyzést, vagy foglalást, vagy előkészületeket igényelt. Azt most itt a nyár közepén, júliusban, július 11-2, valahogy így volt ez a Turning Point USA rendezvény. Ezután nagyjából egy héten belül elkezdték szervezni ezt, és szeptember 10-ére kaptak is időpontot. Ez abszolút nem szokványos eljárás volt. Ezt Candace Owens úgy mesélte el, hogy ő maga nagyon 6 éven át, azt hiszem, együtt járt turnézni ezekre Charlie-val. Tehát ő abszolút képben van, hogy ezek a folyamatok hogyan zajlanak. Teljesen rendhagyó volt, hogy egyszer csak a nyár közepén egy egyetemi kampuszon nyár közepén le tudnak foglalni valamit, és ezt szeptemberre, egy 2 hónappal későbbi időpontra lett lefoglalva, és ráadásul úgy lett kilogisztikázva, hogy egy 10 napon belül lett volna még egy ilyen esemény Utahban, és egyébként úgy csinálják mindig a logisztikát, hogyha nagyjából az egy helyen lévő egyetemekre azt egy kanyarral végigjárják az összeset,
tehát az utazás, az üzemanyag, a trallala, mindent figyelembe véve. Ezt így szokták csinálni. Tehát az, hogy oda lett szervezve a UVU-ra, Oremba egy esemény, majd utána hazajönnek, és 10 nap múlva visszamennek oda, ez abszolút nem volt a szokványos eljárás. És mindezt az abszolút nem szokványos eljárással, előkészületekkel megrendezett, megszervezett eseményt, ezután, a Turning Point után, amit most nézünk, ezután pár nappal kezdték el szervezni. Ugye, a transzaktivista biztos. Whether or not we should be supporting or sending aid to Israel, because we as conservatives, we want to have this debate. We don't want to just all of a sudden say, oh, you're not allowed to say that. No, we want to foster an environment where we get to the truth. My man. We want to find the best ideas and have the best ideas win. And so we are thrilled to have two men, and they know what they're talking about. I'm going to be moderating this. We're going to make sure that this remains mostly peaceful. So give it up for Josh Hammer and Dave Smith, everybody.